Nem szeretném az időtöket húzni, tudom, hogy túl vagyunk a programban kiírt időn, de hogyha valaki esetleg kérdésekkel a szívében van, az ne menjen vele haza. Ezért szeretném most még egy röviden időt adni annak, hogyha van kérdésetek a ma este elhangzottakkal kapcsolatban Roberto felé, akkor most föl lehet tenni ezt vagy ezeket a kérdéseket. Okay. Just a short question. Normally, how big is a cell? Just a number, just from the minimum Okay. and the maximum. Yeah, we recommend starting minimum 4 believers A javaslatunk az, hogy legalább 4 hívő ember kezdjen el to egy start, sejtet. maximum Kezdetnek. 6. És a maximum az 6. If you put too many believers, it becomes a fellowship group. Hogyha túl sok hívőt raksz bele, akkor ez egy ilyen kis mini közösségé válik. If you put too few, it's very hard to start. Hogyha nagyon keveset raksz bele, akkor meg nagyon nehéz elkezdeni a sejtet. So something between 4 and 6 is a good number to start. A 4-5-6, ez a jó szám kezdésnek. And then it grows not by adding other Christians to the group. És amikor elindul, akkor nem teszünk hozzá még plusz keresztényeket. But when these 6 start bringing people to God. De ez a 6, ez elkezd embereket hozni az Úrhoz. And when we come to a number something like 12, 14, 16, És amikor így ez a szám elér egy ilyen 12, 14, 16-ot, it starts getting too big. akkor túl nagyjá kezd válni. So then you don't have intimacy. Elveszíti a bensőségességét. Not everybody can speak and share. Nem mindenki jut szóhoz, vagy nem tudja megosztani, ami vele van. So the quality starts Szóval ez a dropping. minőség rovására megy. So you need to multiply. És ilyenkor szaporodni kell, osztódni. But Ugyanakkor. you need more Christians in the group so that you can multiply. De mivel ugye több hívő van addigra már a csoportban, ezért adja magát, hogy el lehet kezdeni, osztódni és új csoportokat kezdeni. So let's say we started with 6. Szóval 6-tal kezdünk mondjuk, 10 non-believers came. jön mondjuk 10 kereső, nem hívő, We have to multiply. és aztán osztódás van. How many Christians? Mennyi hívő marad? Only 6. Csak 6. You can't multiply. Nem osztódhatsz. Vagy nem szabad osztódni. You will divide. Ketté válni. It will be a division. Igen, ez egy ilyen szakadás lesz. 3 Christians, 3 Christians. 3 keresztény, 3 keresztény. So you need to, the new believers get saved, get baptized. Szóval kell az, hogy az új emberek azok valóban megtérjenek, bemerítkezzenek. Let's say 2, 3, or 4 of them get saved and baptized. 2, 3, 4 is legyen, aki megtér, bemerítkezik. So now you have 10 believers. És akkor már van 10 hívőd. And you can multiply, and each cell will have 4, 5. És akkor már tudsz úgy osztódni, hogy mindegyik sejtben megvalósul az, hogy van 4, 5, 6 hívő bennem. So that's the idea. Igen, szóval ez az alapelv. Every cell needs 4, 5, 6 people. Minden ilyen sejtnek szüksége van 4, 5, 6 olyan emberre, aki hívő. So it's not a burden. És akkor ez így nem egy nagy teher. We did this mistake. Mi elkövettük azt a hibát. We had 4 Christians in the group, Volt 4 hívő egy csoportban, and we would divide them 2 and 2. és oszlódtunk, hogy 2 hívő maradt egybe, 2 a másikba. So we had many cells, És volt egy csomó kis sejtünk, but very weak ones. de nagyon gyengék voltak. And these 2 Christians would have to take care of a lot of non-Christians. És ennek a 2 hívőnek kellett egy rakás nem hívővel foglalkoznia és törődni a terheikkel, gondjaikkal. And that doesn't work. És ez nem működött. So you need always the core team. Szóval mindig kell egy ilyen mag, ami az alapját adja egy sejtnek. We are talking about the cells tomorrow.
Yes. Okay. Yes. Holnap amúgy sokat fog mesélni az egész sejteknek a mikéntjéről, úgyhogy csak így előjáróban mondom. Igen. Were you talking about tomorrow that how this multiplication is working, this process? Were you talking about that tomorrow? It's not complicated. Ez nem bonyolult. Yeah, we can talk about it tomorrow. Igen, holnap fogunk róla beszélni. But it's basically the Christians making disciples. De alapvetően ugye az történik, hogy a hívők tanítványoznak. So I am a Christian. Szóval én hívő vagyok. I am making disciples. Tanítvánnyá teszek. So I am multiplying myself in someone. Szóval szaporodok, vagy hát én magamat megsokszorosítom. And this guy has to be like me. És ez az ember olyan lesz, mint én, már nyilván a hitében. So do I believe in God? Szóval, Do I believe in God? igen. Szóval én hiszek Istenben, This guy has to believe in God too. ez az ember is hinni fog Istenben. Did I surrender my life to Jesus? Én odaadom az életemet Jézusnak, az enyémet körülveszi Jézus, The same. az övét is. Did I get baptized? Én bemerítkezem, He has to get baptized. ő is bemerítkezik. Do I know the Bible? Én ismerem a Bibliát, megismerem, He has to know the Bible. ő is megismeri a Bibliát. Do I make disciples? Én tanítványát teszek, He has to make ő disciples. is tanítványát tesz. So I am multiplying myself into another person. Szóval azt, ahogy én élek, azt továbbadom valaki másnak, aki aztán ugyanúgy fog élni, ahogy én. That's discipleship. Ez a tanítványozás. So he is capable of doing what I do. Szóval mindarra képes lesz, amire én is képes vagyok. And in the end, he will become a disciple maker too. És aztán a végén ő maga is elkezd ugyanígy valaki másnak az életében tanítványozni. So it's not about the cells. Szóval ez nem a sejtekről szól, It's about making disciples. ez a tanítványát tételről szól. Now the beauty of the cells is that we do it together. A sejteknek igazándiból a szépsége abban rejlik, hogy ezt együtt tesszük. Let's say the four of us are starting a cell. Hogy mondjuk négyen elkezdjük ezt. He has a passion for worship. Neki vágya van arra, hogy dicsőítsen. He has a passion for prayer. Ő mondjuk az imádságért van oda teljes szívvel. I love studying the Bible. Én nagyon szeretem a Bibliát tanítani. He has a tanulmányozni. heart for mercy. Nekem meg mondjuk ilyen irgalmas szívem van. So when a non-believer comes, Szóval amikor egy hitetlen megérkezik, he gets a bit of us all. mindegyikünkből kap valamit. So we are all making a disciple Szóval together. mindannyian részei vagyunk annak, hogy ő tanítvánnyá válik. So it's not my responsibility and I have to carry Szóval him. ez nem csak az én dolgom egyedül, és én cipelem ennek az egésznek a terhét egyedül, We are church. hanem gyülekezet vagyunk. And as we manage to bring people and they become saved and they become disciple makers, És ahogy mi dolgozunk ezzel, hogy így együtt valakit tanítványozzunk, és tanítványát tevővé, so let's say the four of us, we have another four Christians disciple makers. és akkor mi négyen, mondjuk négy másikat ilyen tanítványát tudunk tenni, We can multiply. már is készen állunk arra, hogy sokszorozódjunk. So the two of them plus the two of their disciples will make a cell. Szóval mondjuk ők ketten, és kettő, akit ők tettek tanítvánnyá, már kész arra, hogy egy önálló sejtjé váljon. And the two of us with the other two disciples, És mondjuk mi ketten, meg akiket mi kettőt mi tanítvánnyá tettünk, már is egy újabb sejt. will make another cell. És tudunk egy másik sejtet. And with other people that are not even saved yet. És olyan embereket bevonni, akik még nincsenek megmentve az So Úr maybe Jézus we által. start our cell with 8 people. És akkor mondjuk mi el tudjuk kezdeni 8 emberrel a csoportunkat. And they start their cell with 6 people. És mondjuk ők el tudják kezdeni 6-tal az övéket. You understand? So Érthető, ugye? it's very organic. Szóval ez nagyon természetes. And we are always preparing people so that they can lead one cell one day. És minden embert arra tanítunk, arra nevelünk, hogy egy nap majd te fogsz egy ilyen csoportot vezetni. So it's very nice because we start the four Christians of the church. Szóval ez az nagyon szép, mert mondjuk mi négyen elkezdjük ezt, mint He gyülekezet. doesn't want to lead. Én nem akarok vezetni. He doesn't want to lead. Ő se akar. mert He doesn't telefonozik. want to lead. Ő se akar. Okay, I can lead. Oké, akkor én fogok vezetni.
Now, when we multiply, what happens? De amikor sokszorozódunk, mi történik? One of the two has to lead. Valamelyikünknek a kettő közül kénytelen lesz, hogy vezessen. We have to multiply. Mert hogy sokszorozottunk. Are we going to ask one of the new believers to lead the cell? Meg fog kérni valakit az újak közül, hogy ő vezesse a sejtet. Come on, Barnabas. Ugyan már Barnabás, ne Stand csinálj. up. Állj föl, álljál bele a melóba. What's your name? Daniel. And then Daniel said, "Oof, it's Barnabas." És akkor Dániel megdögszik, hát akkor ez Not Barnabás me. csoportja. Nem az enyém. And Lajos says, "Oh, I'm staying with Robert." Én meg azt mondom, hogy semmi gond, mert Roberten maradtam, és hát ugye ő a főnök. Okay. Jó, So now we develop ourselves. Szóval mi megalakítjuk a saját kis csoportunkat. We have another 4, 5, 6 believers. Van 5-6 új hívőt az Úrhoz vezetünk. And maybe 5, 6 non-believers in the És cell. mondjuk még 5-6 hitetlen csatlakozik hozzá. Lajos, we have to multiply. És akkor egyszer csak azt mondja Robert, hogy hoppá, sokasodnunk, szaporodnunk kell, úgyhogy You have to leave. el kell mennem, és innentől kezdve nem akarom. Okay, I'll call the new believer. Akkor most hívjak egy új hívőt, hogyha nem akarod megcsinálni, te? Okay, I'll leave. Na hát akkor megcsinálom, mert. And now Daniel happens the same. És akkor ugyanezt történik Barnabás és Dániel között is. You have to grow up. Fel akarsz nőni? Be a man. Légy férfi. Stand up to your faith. Állj a sarkadra. So the Christians grow in the process. És a keresztények növekszenek elközben a folyamat alatt. Our churches are full of Christians that love just sitting on a bench Van egy csomó gyülekezeti tagunk, akik nagyon szeretnek csak a padokban üldögélni. and criticize, right? És hát elmondani a végén. Okay, now come, you're gonna do it. És akkor na jó, gyertek, és akkor mutassátok, mit tudtok. Let's see what happens. Lássuk, mi történik. So the church is changed. Szóval a gyülekezet formálódik, változik. How did you manage to teach these small online groups with 2-4 people? How did you manage it? What was your method? To manage? The method of these 2 online groups with 2-4 in the Zoom, what you do, what you said in the under the comments, that the multiplication, how was this process going on? I didn't get it. Jó, nem? Arra gondolsz, hogy mi volt a rendező elvük, vagy hogy mi alapján? As you said that under the pandemic you just formed 2-3 people. Oh, okay. groups and Okay, now I got it. Well, let's say that our cell, Szóval nézzük a sejtet, the 4 of us started the cell, amit mondjuk 4-en elkezdünk, and now you are in the cell with us. és mondjuk ti ott mind együtt bennünk vagytok velünk ebben a sejtben. So during the pandemic, we would meet online. A járvány alatt ugye mi online találkozunk. Always inviting people, normal. Mindig hívogatunk embereket, ez normálisan. But in the vaccination campaign, De ebben az oltási kampányokban, amit csináltunk, we decided to be more aggressive. azt mondtuk, hogy mi sokkal agresszívebbek leszünk. So instead of being everybody together, Szóval ahelyett, hogy mi mind együtt lettünk volna, let's organize ourselves in smaller groups. kisebbekre szerveztük át ezeket a sejteket. So for example, you 3. Szóval mondjuk ti 3-an ott, ti vagytok a sejt. You 3. Ti 3-an. Me and Ivan. Mondjuk Iván, Barna. And Daniel and valamelyik Lajos. Iván, igen, hogy kettesben. So you see, one cell would have 1 group, 2 groups, 3 groups, 4 groups. És akkor így egy normális esetben egy sejt mondjuk fölbomlott 4 ilyen kicsire. Now, in your case, you're a new believer. What? You are a new believer in our cell. Mondjuk nektek van egy új hívőtök, So you don't worry too much. ne aggódj többet. Because Robert, Ivan, Daniel are doing the most important things. Mert hogy itt mindenki most már azt csinálja, ami a legfontosabb, a maradék. Mi. But now, you're the leader of that small group. De most már te vagy a saját csoportodnak a vezetője. The small unit inside the cell.
egy ilyen kicsi egység a sejten belül. So you're going to talk with the other two. Szóval te fogsz beszélni a többiekkel. What are we going to do? Mi fog történni? How is going to be the meeting? Hogyan találkozzunk? Could you prepare worship? Készen állsz arra, hogy dicsőíts? Let's start praying for our list. Gyerünk, nézzük az imalistát. And each small group will do the same. És minden kis csoport ugyanezt csinálja. The church always offers the lessons that we will share. A gyülekezet mindig felkínálja azt a leckét, amit éppen tanulmányozunk. But usually one of the Christians, old-time Christians, share the lesson. De jellemzően mindig egy keresztény az, aki megosztja ezt. Now it's you. Na, mostantól ez te vagy. You see what happens? Látod, mi történt? So now the three of you are working so much harder than when everybody was together. Szóval így, hogy hárman kerültetek egy kis csoportba, sokkal keményebben kezdtetek el dolgozni, mint amikor mondjuk még 10 voltunk egy. The same happens here. És ugyanezt történik ebben a csoportban. And here, meg and ebben, here. meg ebben. So that's why it potentialized so many invitations. És hát ez az, ami potenciálisan azt eredményezte, hogy sokkal több meghívást is generált ez. But you cannot keep that continuously. De hát ezt nem folytathatjuk egyfolytában. It's an effort, an impulse. Ez egy ilyen különleges erőfeszítés. And then we come back to the normal self. És aztán visszatértünk a normális sejtekhez. But with a lot new people with us. De már úgy, hogy egy csomó új ember volt velünk. Okay? Szóval ez tényleg egy kampány volt. It's only 3 weeks. Ez 3 hétről szólt. Ezt én megkérdeztem tőle, úgyhogy válaszolok. Ők továbbra is a brazil gyülekezetnek a tagjai és a brazil pásztorok, tehát a gyülekezet kiküldött pásztorai ők. Tehát, hogy abszolút részt vesznek a gyülekezetben, és azt tekintjük a hazai gyülekezetüknek. Yeah. I'm just answering because I know the answer because I asked in the car. Okay. I hope he's telling the truth. Now, one interesting thing Még egy érdekesség. Is that the cells are for everybody. A sejtekről mindenkinek. We have cells for children. Van sejtünk gyerekeknek. They invite their classmates, their friends. És ők hívogatják az osztálytársaikat, barátaikat. And many of the kids bring their parents. És sok gyerek hozza a szüleit. We have cells for teenagers. Van sejtünk tiniknek. From 12 to 18. Mondjuk 12-18 éves korosztály. They lead their own cells. És ők vezetik a saját sejtjüket. So we have cells 12, 13, 14 years old. Szóval van olyan sejtünk, ami 12, 13-14 évesekből áll össze. So the leader is somebody that is 12, 13 or 14 szóval years olyan old. valaki vezeti, aki maga is 12, 13, 14 éves. No adults. Nincs felnőtt. Only the kids. Csak a srácok maguk. Oh, but that would never work. De hát ez sosem működik, az kizárt. We would need a miracle. És hát itt csodára van szükségünk. Oh, we need miracle for teenagers. Hát minden, amire szükségünk van a tínédzserek felé, az a csoda. But not for adults? A szülők nélkül? It's all supernatural work, so it doesn't matter. Működik, nem számít. Right? We are just jars of clay. Mi csak cserépedények vagyunk. We have a treasure inside. És kincs van bennünk. Teenagers also. A tinikben is. Amen? Amen. I remember one day a young girl came to me very excited. Emlékszem, hogy egyszer egy fiatal lány odajött hozzám nagyon izgatottan. And she said, Robert, I became a cell leader. És olyan lelkesen mondta, hogy Robert, képzeld, én ilyen csoportvezető lettem. And I wanted to tease her. És hát gondoltam, hogy megviccelem, vagy ugratom. Really? És azt mondom, hogy komolyan.
Who was the crazy guy that made you a cell leader? Ki volt az elvetemült, aki téged se csoportvezetővé tett? And she said, the same that made you a És pastor. azt mondta, hogy ugyanaz, aki téged is. Perfect, isn't it? Ugye milyen jó? I mean, me being a pastor? That's a miracle. Én, hogy pásztor legyek, ez egy csoda. So, if I can be a pastor, anybody can be Hogyha anything. én pásztor lehetek, akkor bárki lehet. And it's amazing what the teenagers are doing. És egészen csodálatos, hogy a tinik mit tudnak tenni. And they bring their És classmates. hozzák az And osztálytársaikat. they baptize people all the time. És folyamatosan mennek a And they bemerítések. multiply their cells. És sokszorozódnak az ő We sejtjei. say that teenagers are God's favorites. És hát azt látjuk, hogy az Úr a kedvencei a tinik. And it really hurts me to see churches És hát nagyon fáj nekem látni gyülekezeteken, that do not believe that God can use their teenagers. akik nem hiszik el, hogy az Isten tudja használni a That's so tinéket. sad. Ez nagyon szomorú. In the end, they leave the church. Mert a végén ők elhagyják a gyülekezetet. There's nothing there for them. Mert nincs ott nekik semmi. We can change that. Változtassunk ezen. Giving them real experiences with God Adjunk nekik valódi megtapasztalásokat az Istenben, and putting them in situations where God can use them. és engedjük őket olyan helyzetekbe, ahol megtapasztalják, Truly hogy Isten believing. használja őket. Truly believing that they can be used by God. Hogy igazán higgyük el, hogy Isten használni tudja őket. And we can save so many teenagers and college-age kids from destruction that this world is offering. És ezen keresztül nagyon sok tinit meg lehet menteni az iskolákból, bárhonnan. I really believe in that. Abszolút hiszek ebben. And the cells are great because we put the ministry in their hands. És ezek a sejtek nagyon jók, mert igazándiból készhez kapják a szolgálatot. It's not a youth ministry for the kids. Ez nem egy ifjúsági munka a gyerekek felé. It's youth ministry by the kids. Ez egy olyan ifjúsági munka, ami általuk valósul meg. It's their ministry. Az az ő szolgálatuk. You know, we do camps, És amikor tábort csinálunk, 220 kids. 200 How many adults? gyerek, 220 gyerek. Micsoda? How many? Excuse me. How many? How many adults? Hány felnőtt van ott? 10? 40? That's a man of faith. Te vagy a hitembere, igen, a nullából. Well, the normal would be one adult for every 4 or 5 kids, right? Normálisan, hogy egy felnőtt lenne mondjuk minden 4-5 gyerekre, az egy viszonylag jó arány. But all the kids are in a leadership structure. De minden gyerek ilyen vezetési struktúrában van. They benne. belong to a cell. Van saját sejtjük. And if they invite a friend, És the ha friend is part of that cell. És ha meghívnak barátokat, akkor azok is They tagjai egy ilyen sejtnek. They have their leader. És ők a vezetőik. So in the end, we have 8-10 adults. Szóval a végén elég 8-10 felnőtt. Congratulations. Bravo. Biztos fordítottad a könyvet, azért lehet. And we have been doing this for decades. És ezt már évtizedek óta így csináljuk. And you know what kind of problems we have in these camps? És tudjátok, milyen fajta problémák jönnek elő ezekben a táborokban? None. Semmi. How come? Wow. Miracles. Hogy lehet ez? Hát, csoda. It's miracles. Ez csak úgy. When we try to control teenagers, Amikor megpróbáljuk mi irányítgatni a tiniket, they get rebellious. akkor hát ott baj van. But if we Igen. empower them and give them authority, Amikor viszont felhatalmazzuk őket, és engedjük, hogy dolgozzanak, they do amazing job. akkor remekül megoldják a dolgokat. God uses them powerfully. Az Úr használja őket hatalmasan. Come on. I want to see that. I want to see that here in Hungary. Szeretném ezt látni Magyarországon is. Okay. Last question. Utolsó kérdésre még van idő. Better be good.
It better be good. Jó, ha reméljük, hogy jó lesz. Okay, we're a Baptist church. Mi egy baptista gyülekezet vagyunk. Yeah. Ez elég is volt. We take baptisms very seriously. Nagyon komolyan vesszük a bemerítést. And we believe that it's part of the fulfillment of the Great Commission. És azt tartjuk, hogy ez a nagy parancsolat betöltésének a része. So what we do is a big festival. Szóval mi csinálunk egy nagy ünnepséget. Baptism festival. Egy bemerítkezés ünnepséget, fesztivált. We have a retreat center with a big swimming pool. Van egy nagy összegyülekezési helyünk, egy nagy medencével. And we baptize them there. És ott merítjük be őket. So all the cells that are baptizing people go to the retreat center. Szóval minden olyan sejt, amelyiknek van érintettje, az eljön erre az ünnepségre. They bring their families and friends. Hozzák a barátokat, családtagokat. And the pastors baptize the ones that the cell bring. És a pásztorok pedig bemerítik azokat, akik szeretnének bemerítkezni. So it's normal to have 100, 120 baptisms every time we do it. És hát ez nálunk normális, hogy minden ilyen alkalommal van 100-120 bemerítkező. And that's around once every 2 months. És ez minden két havonta van. So 8-9 baptisms per year. Szóval évente mondjuk van olyan akkor. And it's so nice because let's say if you have 100 baptisms, hogyha mondjuk van 100 bemerítkező, the cells plus the visitors, you have 1,000 people. Akkor ugye a sejttagokkal, meg a látogatókkal, meghívottakkal együtt ott 1000-es létszámmal. And during this baptism service, és ez alatt a bemerítési szolgálat alatt 2 or 3 of the ones that will be baptized share their testimonies. Néhányan közülük megosztják a hitüket. And it's very powerful. Nagyon erőteljes szokott lenni. And then one of the pastors gives evangelistic sermon, very short one. És valamelyik pásztor egy rövid evangéliumi üzenetet, evangelizációt tart. And makes an altar call. És hát egy felhívást is. At the swimming pool. Ott a medencénél. And always visitors come saying, yes, I need Jesus. És mindig vannak a látogatók között, akik azt mondják, hogy so we are baptizing people, szóval bemerítünk embereket, but new ones are already being saved. De közben újak térnek meg a bemerítés and others are marveled by what they're seeing there. És hát mások meg csak csodálkoznak azon, hogy and we connect them with the cells. És hát bekapcsoljuk őket a sejtekben. So for example, a teenager, 15-16 years old. Szóval mondjuk egy tini, 15-16 éves. He is bringing one of his disciples to baptism. Elhozza az egyik általa tanítványát tett embert, hogy fiatalt, hogy bemerítkezzen. And this kid brings his parents. És ez pedig elhozza a szüleit. So the leader talks to an adult leader. Szóval a tini csoport vezetője beszél egy felnőtt csoport vezetőjével. I'm going to baptize a guy and he's going to bring his parents. És bemerítik a gyereket, aki elhozta a szüleit is. So I want to introduce you to them so that he can go to your cell. Excuse me, repeat that, please. I want to introduce them to you so that they can go to your cell. Szóval, és akkor bemutatja a vezetőt a szülőknek egymást, hogy csatlakozzon a csoportjukhoz, a sejtjükhöz. And the opposite happens as well. És hát az ellentetje is megtörténik. An adult is getting baptized. Hogy egy felnőtt bemerítkezik. He brings his children. Hozza a gyermekeit magával. Teenagers. Tínédzserek. And the leaders of the teenagers group connect with them. Come to my cell. És egy ilyen tini csoport kapcsolatot épít velük, és beinvitálja a saját sejtjükbe. So many things happen at a baptism day. Szóval nagyon sok minden történik ott a bemerítkezés körül. Fantastic. Fantasztikus. We're Baptists, right? Baptisták vagyunk, igaz? Okay. Did baptized in the COVID. In COVID? Yeah. That was hard.
nehéz volt. I think we had one baptism before lockdown. Ha jól emlékszem, volt egy bemerítésünk a lezárások előtt. And maybe 2 in the second semester. És talán 2 a második One or two. So it was very slow. Szóval ott lelassult az egész But folyamat. this year we started baptizing normally De again. idén elkezdtünk normális ütembe haladni a bemerítésekkel. We have baptized around 600-700 people every year. Olyan 6-700 embert bemerítünk minden évben. And we're not satisfied. És nem vagyunk elégedettek. What? Yeah, because it's such a big church. Mert hogy ez egy nagy gyülekezet. Why are we only baptizing 700 people if we have 2,000 cells? Miért csak 700 embert merítünk be, amikor van több ezer sejtünk? Right? So it's not about the number that you baptize. Ez nem a számokról szól, hogy mennyit merítünk be. It doesn't matter how big or how small. Nem az a lényeg, hogy most óriási a csoport, vagy csak What egy ember. matters is if each cell is baptizing. Hanem what does matter? If each cell is baptizing. Hanem az, hogy minden sejtben legyenek olyanok, akik bemerítkeznek. So if you have 10 cells, you want 10 baptisms. Szóval, ha van 10 ilyen sejt, akkor legyen 10 bemerítés. But if you have 2,000 cells, you're not satisfied with 700 baptisms. Szóval, ha mondjuk van You 2000 understand? sejt, akkor az a 700-as szám a Oh, but bemerítkezőknél az nem annyira kielégítő. 700 is enough. Hát, aztán 700 az elég. No. Nem. Jesus told each one of you, go and make disciples. Mert hogy Jézus azt mondja mindannyiunknak egyenként, hogy menj és tegyél tanítvánnyá másokat. Don't get seduced by the big numbers. Szóval nem essünk káprázatban a nagy számoktól. It's not about the big numbers. It's about each one of us fulfilling nem a the nagy Great számokról Commission. szól, hanem rólunk személyekről egyenként. Amen? Amen. Okay. Great. Thank you very much, Roberto. Mielőtt még elmennétek haza, vagy a szálláshelyetekre, egy könyvet szeretnék ajánlani, teljesen friss, ropogós, a héten jött ki a nyomdából. Noéminek egy nagyon nagy taps a fordításért. És a Baptista Egyház kiadásában készült el ez a könyv. Azt hiszem, hogy ez a 7. nyelv, ami most megjelent, és igazából ebben minden le van írva. Tehát, hogyha a konferenciának az időtartalma nem lenne arra elég, hogy minden kérdéseteket megválaszolja Roberto, akkor vegyétek meg ezt a könyvet, olvassátok el, és valószínűleg tartom, hogy nagyon-nagyon sok kérdésetekre plusz válaszokra fogtok még találni. Jó éjszakát kívánunk mindannyiótoknak, és holnap reggel 9:30 startolunk újra.